Köszöntöm a Kölcsei Televízió nézőit. Ismét itt vagyunk Sportszelet című műsorunkkal, amelyben mi megszokhatták a mögöttünk álló hét és az előttünk álló hétvége legfontosabb eseményeivel foglalkozunk. Először is nézzék meg, mit kínálunk önöknek mai műsorunkban. Bronzérmet szerzett a röplabda Magyar Kupában a Fátum Nyíregyháza. A székesfehérvári vereség után a Honvédot fogadják a kékcápák. Díjazták az elmúlt esztendő legjobb futballcsapatait, játékosait és edzőit. Az utolsó másodpercben kapott kosárral szenvedett vereséget az NKS. 71 csapat vett részt a kezdődobás program idei első rendezvényén. Bronzérmet szerzett a Magyar Kupában a Fátum Nyíregyháza. Tomás Varga együttese a harmadik helyről döntő mérkőzésen 2-0-as hátrányból fordítva 3-2-re nyert a Kaposvár ellen. Nagyon nagy siker, hiszen a tavalyi balul sikerült szezon után azt tűztük ki célul, hogy mind a kupában, mind a bajnokságban próbáljuk megjavítani az eredményeinket és bajnoki éremért küzdeni. Az első célt teljesítettük, hiszen ez a bronzérem, mint korábban a játékosok is említették, majdnem egy aranyérem elér föl, hiszen a Vasas elleni komoly elődöntő után tudtunk egy nagy rivális ellen, a Kaposvár ellen győzelemeskedni, ráadásul 0-2-ről felállva, komoly energiákat mozgósítva és egy drámai csatában 3-2-re behúzni ezt a bronzérmet. Úgyhogy nagyon büszke vagyok mind a lányokra, mind a szakmai stábra, hogy ez sikerült. Nagyon nagy sikert ért el a csapat a hétvégén, pláne annak tükrében, hogy hátrányból kellett felállni, hogyan alakult a mérkőzés. Igen, nehéz volt, mert 2-0-ra úgy vezetett a Kaposvár, hogy nem is gondoltuk volna, hogy mi ilyen rosszul játszottunk, de hál' Istennek harmadik szettől kezdve nagyon határozottan változott a játéképe, és ezzel megleptük úgymond a Kaposvárt, mert utána ők is elbizonytalanodtak, hál' Istennek. Beleléptek abba a cipőbe, amiben mi voltunk az első két szettben, és utána mi egy jó magabiztos játékot produkálva szerintem megnyertük úgy a mérkőzést, ahogy mi szerettük volna. Nagy sikert ért el a csapat a hétvégén, ugye bronzérmet szereztetek, hogyan élted meg belülről a meccset? Mi volt a fordulópont? Mindenki akarta nyerni, csak kicsi izgultan a lányok. Jó sikerül, hogy mindenki jó energia, utána hoztunk a pálya, az harcol, a türelmés, nagyon türelmés kellene ezen a meccs, mert Kaposvár nyerte az második szett, és utána szerintem ő is akartam annyira nyerni, de mi felébredtünk, és sikerül nyerni, és szerintem ez a fontos minket. A bajnokság még folytatódik, milyen feladatok várnak még a lányokra? Gyakorlatilag egy újabb párharc következik a Kaposvár ellen, hiszen a rájátszás első fordulójában a negyeddöntőben a Kaposvár ellen fogunk játszani, ami értelemszerűen most nekünk lehet előny, hiszen egy ilyen vert helyzetből felállva magabiztosan kell belemenni ebbe a párharcba, viszont nem elbizakodva, hiszen fejfej mellett voltunk egész évben a Kaposvárral. Összességében azt gondolom, hogy jobbak vagyunk náluk, de ezt bizonyítani kell a párharc során, és lépésre haladva újra megcélozni a bajnoki érmek egyikét. Ehhez az első út újra a Kaposváron keresztül vezet. Magabiztosabban futottok neki a következő meccsnek? Szerintem igen. Már tudtam, mit kell csinálni, mit nem, hogy nem szabad izgulni, és kellene egy kicsi még koncentrálni, minden pont nyugodt lenne, és szerintem tudunk magabiztos menni ez az első meccs. Most ugye Pozsonyba utazik a csapatot, milyen feladatok várnak a lányokra? Elsősorban ez a pozsonyi túránk nekünk egy két edzőmérkőzés fogunk játszani, ahol azok a játékosok fognak főbb szerepeket kapni, akik keveset játszottak, mert nincs a csapat szerkezetét, hogy tudjuk még változtatni, milyen taktikai megoldásokon tudunk még bővülni a Kaposvár elleni mérkőzéseken. És ha már a Kaposvár elleni mérkőzés, mi a cél? A cél mindig az, hogy a csapat nyerjen. Megpróbálunk maximálisan belemenni ebbe a három meccses harcba. Mi szeretnénk úgy befejezni ezt a bajnokságot, hogy minél jobb eredményt elérve, de a Kaposvárt ugye revansot véve a tavalyi évben mi jöjjünk ki győztesen. Vereséget szenvedett Székesfehérváron a Hübner Nyíregyháza Blue. A kék cápák 103-84-re kaptak ki az Alba Fehérvártól. Szombaton a budapesti Honvéd érkezik a Continental Arénába. Összességében kellene mondanom egy szót, akkor jó teljesítmény volt az, amit nyújtott a csapat. Látni kell, egy teljesen más célokkal küzd az Alba Kompa a bajnoki cím elnyeréséért,
versenyünk, mi pedig a bennmaradásért. Minden évben egyébként nagyon nehéz mérkőzéseket játszunk az Alba Kompnál, az Alba Fehérvárnál, hiszen egy nagyon magas és erőteljes kosárlabdát játszanak, magas szerkezettel, válogatott magyar játékosokkal, öt légióssal. Idén is így volt ez, viszont nem vallottunk szégyen, hiszen négy negyedből három gyakorlatilag közel döntetlenre zárult. Egy negyedbe volt, amikor átrohantak rajtunk. Úgyhogy összességében ez a 20 pont azt gondolom, hogy reális, viszont mutattunk életjeleket. Darko Radulovics korábban is elmondta, és ezt már korábban is tudtuk, hogy a rájátszás 10 meccsére kell olyan állapotban lenni a csapatnak, hogy meccseket nyerjen, tapasztalható a fejlődés. Sajnos az eredményekben nem látszik, viszont ha megnézzük az előző mérkőzéseinket, 17 ponttal vezettünk Zalaegerszegen, Körmenden játszottunk itt egy EGL mérkőzést, ahol alul maradtunk, 20 ponttal vezettünk Szegeden, ahol sikerült onnan kikapni, illetve volt most egy biztató Albakon meccsünk, de sajnos ez nem párosul győzelemmel. A fejlődés látszik, még mindig hiányzik egy-két puzzle darab, viszont az az irány, amit képviselünk, és az a mentalitás, az a küzdeni akarás, amit látok napról napra, illetve hétről hétre mérkőzéseken, az nagyon tetszik. Valóban az utolsó 10 mérkőzés a legfontosabb, de előtte még van 3, ahol a matematikai esélyünket akár meg is ragadhatjuk az előlépés érdekében. Ebből a 3 meccsből az első a hazai budapesti Honvéd elleni a hétvégén. Ugye újabb csapatról van szó, ettől függetlenül jól teljesítenek, viszont ha valaki, akkor a Honvéd az a csapat, amelyet, ha másért nem önbizalom szerzés szempontjából is meg kellene verni. Mondjuk ki, ez egy kötelező győzelem. Értelemszerűen a Honvédnak is egy kötelező győzelem, hiszen ki ellen, hanem ellenünk akarnának ők is nyerni. Nekik azért fontos, hiszen még ők tudnak előrébb lépni, akár az utolsó előtti helyről is. Nekünk pedig azért fontos, mert ha úgy alakulna esetlegesen, hogy a következő 3 mérkőzésünket, beleértve a Honvéd, illetve a Sopron hazait, illetve a Kaposvár idegenbeli meccset megnyernénk, illetve a Honvéd már nem tudna nyerni, akkor be tudnánk még előzni a Honvédot az alapszakaszba, aminek alapvetően nagy jelentősége nincs, hiszen egyetlen egy ponttal lesznek előrébb így is. Viszont az önbizalom szempontjából kiváltképp fontos ez a hazai mérkőzés, úgyhogy bízom benne, és azt gondolom, hogy kötelező is megnyernünk. A Hübner Nyíregyháza Blue Sharks budapesti honvéd mérkőzés szombaton 18 órakor kezdődik a Continental Arénában. A 24. forduló további párosítása a következő: Sopron Kaposvár, Deac Albafehérvár, Szeged Szombathely, Zalaegerszeg Atomerőműese, Körmend Szolnok és Oroszlány Kecskemét. Kedden tartotta hagyományos diátadó ünnepségét az MLS megyei igazgatósága. A rendezvényen az elmúlt év legjobb edzői, játékosai, csapatai kaptak elismerést. 10 plusz 1 díjazás lesz most, ugye lesz egy külön díjunk. Úgy gondoltuk, hogy amit 2022-ben a profi világban szereplő Kisvárda Masterwood letett az asztalra, gondolok azt, hogy magyar bajnok ezüstérmes lett, Szabolcs-Szatmár-Bereg megyéből először nemzetközi kupába indulhatott, ott ugye egy kör tudott is menni, mindenféleképpen megérdemli azt, hogy a megye kitüntesse. Illetve a 10 szokásos kategóriában kiosztjuk a díjakat, tehát minden egyes évben, ez már 8. esztendő, hogy ezeket a díjakat kiosztjuk. A versenybizottságunk a társadalmi elnökség szavazásai alapján kerül minden év elején kiválasztásra az elmúlt naptári esztendő, ez nagyon fontos, nem bajnoki év, hanem naptári esztendő legjobbjainak a kiválasztása. Felnőtt szinten ugye a legjobb játékos, a legjobb csapat utánpótlás szintén, ugye van a női klub is, és természetesen van 2 olyan díjunk, amit szintén minden évben ki szoktunk osztani. Az egyik ugye a megyei társadalmi aktíva, ez azon kollégák közül díjazunk mindig valakit, aki ugye társadalmi munkába végzi a feladatát, hosszú évek alatt megfelelően végzi ezt a feladatát, úgyhogy most ezt is kitüntetjük, őt is kitüntetjük, illetve a Szabolcs-Szatmár-Bereg megye labdarúgásáért díj. Ez is ugyan egy esztendőre adjuk most a 2022-re, de ezt is egy olyan ember szokta mindig kapni, aki hosszú évekig vagy évtizedekig tett valamit a megyei labdarúgásért. 2020 és 2021 után talán egy nyugodtabb és normálisabb mederben folyhatott a megyei labdarúgás, és milyen volt az elmúlt év? Ahogy említetted, igen, egy kicsit nyugodtabb volt, olyan értelemben, hogy nem volt semmi világjárvány, egyebek, ami megszakította volna a bajnokságot. Ugye a 2022-es naptári esztendőben folyamatosan tudtak menni a mérkőzések úgy, ahogy az előre is volt tervezve. Az év csapata a megyében az Káló Semjén lett, ugyebár. Honnan, hova sikerült eljutni ennek az egyesületnek egy vagy akár másfél év alatt? Én inkább azt mondanám, hogy 5 évre mennék vissza, mert én 5 évvel ezelőtt vettem át az egyesületet, akkor megye másodosztályban a 9.-10. helyen szerepelt a csapat, és azt lehet mondani, hogy 4 év alatt eljutottunk oda, 3 év alatt, hogy megnyertük a megye 2-es bajnokságot, utána rá egy következő évre, aminek most a díját megkaptuk, tehát megnyertük még egyszer a megye 2-t,
kiemelkedő eredménnyel és kiemelkedő rúgott gól számmal. Ugyebár most is vezeti a csapat a bajnokságot, a megy-egyes bajnokságot. Szeretné is megnyerni a bajnokságot a csapat? Igen, feltett szándékunk, minden tudatosan történik az egyesületnél, tehát feltett szándékunk, hogy meg szeretnénk nyerni a megye egyet, aztán meglátjuk a folytatást, de ha ugye az osztályozón úgy alakulna, akkor természetesen vállalnánk a feljebb lépést. Az év megyei edzője Kis Tamás lett. Hogyan értékeled ezt a 2022-es évet? Ugye mozgalmas időszak volt, megye válogatott, aztán egy csapatváltás. Milyennek láttad? Először is természetesen személy szerint szeretnék én is minden díjazottnak gratulálni. A 2022-es év ugye jól indult a megye válogatottal, ahol szeretném megköszönni Kvaka Árpád igazgatónak, hogy már másodjára kértek fel Lukás Tibornak, mint segítőedzőjének. És jól indult az év, hiszen az amatőr megye válogatottal nagyon szép eredményt értünk el, hiszen a selejtezőt azt megnyertük kapott gól nélkül, és az országos döntőben is harmadik helyet értünk el. És ugye emellett Ibránnyal a 2021-22-es évet második helyen zártunk a Nyíregyháza mögött. Innen is szeretném az Ibrány vezetőségnek is megköszönni, hogy mindvégig bíztak bennem és az elmúlt 3,5 évet. És úgy jött nyáron egy váltás, ahol Máté Szalkára helyeztem át a székhelyemet, ami egy hosszabb folyamat volt, mire oda kerültem, de úgy gondolom, hogy nagyon szép fél évet tudhatunk magunk mögött, hiszen egy nagyon szép kupa szereplésünk volt, egy NB1-es csapatot tudtunk fogadni az Újpest személyében, illetve az őszt is igaz Hort versenyben dobogón tudtuk zárni. Úgy mindenféleképpen pozitívnak értékelem a 2022-es évet, de természetesen ez nem elvileg egyéni díj, de természetesen ez mint a megye válogatottak, mint Ibránynak, mint Máté Szalkán, a jelenlegi klubomnak és minden egyes játékosán és vezetőinek csak hálával tartozom, hiszen ezt nélkülök nem érhettem volna el. És ha már a jelen, akkor Máté Szalka felfelé ívelő pályán van a csapat. Milyen eredménnyel vagy helyezéssel lennél elégedett a szezon végén? Mindig a legjobb eredményt szeretnénk elérni, mint sportemberek. Jelen pillanatban azt látom, hogy az új féltókáló semmén azt tényleg kiemelkedik itt a megye első osztályi csoportban, de természetesen a dobogót szeretnénk megcélozni. Jelenleg ugye harmadikak vagyunk, ezt szeretnénk megőrizni, és minél eredményesebb tavaszt végigvinni. Az utolsó másodpercben kapott kosárra szenvedett vereséget a listavezetőtől a Nyíregyházi Kosársuli Farkasinszki Gyuláni együttese az MTK-TFS-i csapatát fogadta, és a vendégek 71-69-ös győzelemmel távoztak a Szent Imre csarnokából. A második helyezett fogadta az egy vereséggel érkező Illovast. Vendégként is az élvonalbeli kosarasokat felvonultató TFS-MTK második csapata volt az esélyesebb. 10 perc játék után 3 ponttal vezettek is a fővárosiak. A nagy szünetre viszont már 4 pontos hazai vezetésnél vonultak le a játékosok. Fordulás után tovább nőtt a különbség, 50-35-nél már 15 ponttal vezetett a házigazda. A záró 10 percre is maradt 13 pont a hazai előnyből, ami azonban fogyni kezdett. 5 másodperccel a meccs vége előtt még 1 ponttal vezetett az NKS, azonban egy időkérést követően a vendégek egy 3 pontos kosárral maguk javára fordították a mérkőzést. Itt mérkőzés előtt, ha bárki azt mondja, hogy ennek a mérkőzésnek ez lesz a vége, akkor elégedettek lettünk volna szerintem vele. Ugye, de hát időközben jön meg az étvágy, amikor azért szerintem egészen jó teljesítményt nyújtottunk. Tehát nagyon sok olyan momentumban voltunk jobbak az ellenfél, amit ugye fönt Pesten az nem sikerült megoldanunk. Hát sajnos itt el kell gondolkodnunk azon, ugye, hogy amikor egy ilyen szerkezetű csapat ellen játszunk, arra a center is extra 3 pontosokat dob, hogy akkor ugye már érted, hogy is kell ezt megoldani. Sajnos ugye azt a kinti dobásokat lábbal, amit centerünk nem tudta lekövetni, ami óriási nagy gond és probléma volt. A másik az, hogy
hogy hiányzott ezen a mérkőzésen a csapatból az a vezérénység, aki eldöntötte volna azt, hogy a csapatnak melyik irányba kell menni, főleg itt az utolsó másodpercekben, és mindenki csak tologatott és várt a másikra, hogy majd ő meg fog jönni. Tehát pont az elképzelés és a befejezés volt az, ami elmaradt, és tehát akkor a fegyelmezetlenséget követünk el a végén, hogy elmondtam itt tűzőkérdésnél, hogy el kell vártani, és ki kell élni, kinti dobóhelyzet nem alakulhat ki, ettől függetlenül pontosan abból kaptuk az utolsó három pontos dobóvezetést, ami nem az előtte való időkérésnél is pontosan ugyanígy kaptunk egy középtávolit. Sajnos ez így alakult, ezzel együtt meg kell próbálnunk a következő mérkőzéssel nyerni, és akkor még mindig nincs elveszve semmi, mert akkor ugyanúgy meg a második helyen tovább fogunk tudni menni. A két csapat már mint az MTK, TFS-ének és a Nyíregyházi Kosárlabdának egészen mások a lehetőségei, egész más mennyiséget edzenek a játékosok. Azt hiszem 13 pont volt még a negyedik negyed előtt is az előny, mentálisan vagy fizikálisan fáradtatok egy picit a végére? Én úgy gondolom, hogy mentálisan fáradtunk el, tehát fizikálisan látszott, hogy még mindig tudunk menni, és azok a fegyelmezetlenségek csúsztak bele, amit mondtam pont, hogy olyan kinti három pontosokat kaptunk, amit az első fél időben nem kaptunk, és ugye ezen kellett volna változtatni. Biztos, hogy én is ott hibáztam, hogy a centerről le kellett volna vennem a Dorinát és más szerkezetbe. Igen, nem csak, hogy akkor borul ugye a mi támadójátékunk is, már akkor egy kis emberre kellett volna a pályán lenni, amit ugye mi soha nem gyakoroltunk, tehát is igazából mégis ez tűnt kisebb kockázatnak, hogy a Dorin ott marad és védi a centert, aki sajnos a második fél időre excellent dobott, az elsőből ugye nem talált be. Nem tudom, hát most itt én úgy gondolom, hogy elsősorban a döntéseket, tehát ott rossz döntéseket hoztunk, nem vállaltuk fel azokat a szituációkat, amiket föl kellett volna vállalni, tehát végig kell néznünk, hogy melyik játékos mikor és milyen rossz döntést hozott, és ugye azon kell az következőkben változtatnunk. Én úgy gondolom, hogy mentálisan fáradtunk el. A bajnokság előtt valaki azt mondja, hogy egy győzelem, egy debreceni győzelem hazai mérkőzésen kell ahhoz, hogy az első kettő között végezzen a csapat, és beüssön a rájátszásba, azt hiszem mindenki aláírta volna, most jelen pillanatban így állunk. Mindenféleképpen aláírtuk volna, tehát az úgy gondoltuk mi személy szerint, hogy azért ha egy Vasas 2, egy DVTK 2 itt van, és ugye a tavalyi évben az Ajka is nagyon jól szerepelt, mint hogy ebben az évben is azért nagyon jó mérkőzéseket játszanak, mert azért több olyan élvonalbeli csapatot is megvertek, akik ugye most az első helyen, tehát az azt hiszem, ők verték meg az MTK-t is, de ők megverték a Vasast is, tehát több olyan csapatot vertek meg. Én úgy gondolom, hogy akkor maximálisan elégedettek lettünk volna ezzel az eredménye. Most persze, most per pillanat egy fáj ez az egy pontos, két pontos, mit tudom, most már hány pont lett a vége, vereség, de menni kell tovább az úton, és reméljük, hogy a következőkben ebből kamatoztatni fogunk, és egy halom jó mérkőzés fogunk még játszani. Debrecenben 30 ponttal nyert a Nyíregyháza, de egy Debrecen Nyíregyháza, egy Nyíregyháza Debrecen meccsnek mindig van egy kis pikantériája, most milyen meccsre lehet számítani? Ennek mindig van, tehát itt teljesen mindegy, hogy milyen mérkőzés játszunk, legyen az a legalsó korosztálytól kezdve a legfelső korosztályig. Tehát ez egy pontosan ugyanilyen fizikális, kicsit verekedésbe átmenő mérkőzésre lehet számítani. Sajnos itt ugye azért olyan problémánk is van, hogy az előző MEFA mérkőzésen azért itt ilyen testi kontaktok is voltak, tehát hogy itt a végjátékban azért, amikor már a mérkőzésnek vége volt, azért itt egy ilyen harcönütés történt. Ugye ez egy azért gond és probléma, mert ugye most ezzel a mérkőzéssel nekünk úgy kell fölmennünk, hogy higgadtan és nyugodtan. Na most azt a játékost, akit ez az atrocitás ért, most azt próbáljuk meg úgy lenyugtatni, hogyha lehet, akkor ne ő kerüljön arra a szintre, hogy kiállítás legyen belőle. Hát azért mondom, hogy ez nem egy egyszerű mérkőzés. Tehát hiába volt 30 pont különbség Debrecenben, ezek miatt a feszültségek miatt azért itt ez egy nagyon kemény mérkőzés. Ezért úgy azt hiszem, hogy itt egyfolytában egy ilyen kellő szigor alatt, kellő fegyelmezettség alatt kell, hogy tartsuk a mérkőzést, de hogy aztán végül valami kellemetlen meglepetés érjen bennünket. A nyíregyházi kosársuli Deac mérkőzés vasárnap 18 órakor kezdődik a Szent Imre csarnokában. 71 csapat részvételével két helyszínen, Nyíregyházán és Fehérgyarmaton rendezték meg a kezdődobás program idei első Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyei tornáját.
mai rendezvényre gyakorlatilag 71 csapat jelentkezett, ezért most a hagyományoktól eltérően két helyszínen tudtuk megcsinálni. Az egyik Nyíregyháza a Zrínyinek a csarnoka, itt a Bencs szakiskolánál, a másikat pedig Fehérgyarmaton a református iskolába rendezzük. Milyen korosztályok szerepelnek, és hogyan épül fel egy napprogramja? A legkisebb korosztályok gyakorlatilag a megnevezés szerint U8-U9-esek, ami azt jelenti, hogy egy évvel korábbtól, tehát az U8 az már 7 évesek, U9 8 évesek szerepelnek ebben. Gyakorlatilag ez egy kisiskolás program néven fut 10 éve. Ennek a célja az, hogy a gyerekeknek megszerettessék a mozgást vele. A másik nem titkolt cél pedig az, hogy ezen belül a labdás játékot és a kézilabdát főképp megszeressék. Számolják-e az eredményt? Nem számoljuk itt az eredményt. Alapvetően a lényeg az, hogy a gyerekek jól érezzék magukat. Ez tényleg arról szóljon, hogy szeressék meg a labdás játékot. A sport ugye hozzá tartozik az életünkhöz, és minél többet fognak sportolni a gyerekek, reméljük annál egészségesebbek maradnak, és talán megszeretik a mi sportágunkat. 71 csapatról esett szó, mennyire lefedett a megye a kézilabdát tekintve, vannak a fehér foltok? Nagy részét lefedi, bár ugye ezen belül több helyről is, mint a fehérgyarmati régió, magán fehérgyarmatról is több csapat jelentkezett, de ugyanúgy a régi egyesületek, a Kisvárda, Tiszavasvári, Nyírbátor térsége jelentős létszámmal vannak jelen ezeken a kisiskolás bajnokságokon. Vannak még elmaradott régiók, ahol egy-két csapat, gondolok itt a Tiszatelek, Ibrány, Nagyhalászi részre, ott egy picikét azt mondhatnám, hogy elsorvadt, vagy nem élet újra ez a fajta labdajáték. Ez az idei első rendezvény, hogy néz ki a folytatás? Minden évben a kiírás szerint tavasszal kerülnek megrendezésre, havonta egy ilyen kisiskolás program, illetve úgy hívjuk, hogy verseny lényegében három alkalommal került tavaszi fordulóként megrendezésre, március, április és májusban, ez az első most. Természetesen igyekszünk a többit is megrendezni. Úgy gondolom, most nem lesz akadálya, mint a Covid idején. A marsó és a sport szóba került eddig, a kosárlabdába és a teniszre asszociálhatunk, te viszont kézilabdázókkal vagy itt, milyen társasággal? Tavaly ősszel alakult meg a Marsó Tenisz Centrum Egyesületen belül egy kézilabda szakosztály, és az alapoktól indultunk, első, másodikos és harmadikos lányokkal és fiúkkal dolgozunk két iskolában, Nyíregyházán és Nyírturán. Itt most a nyíregyházi kertvárosi kislányokkal vagyunk, U8 és U9-es korosztályban. Mennyire könnyű gyerekeket találni a kézilabda sportákhoz, ugye nagy a verseny sportágak között azért, hogy minél több gyereket magukhoz csábítsanak. A látvány sportágak támogatása miatt az egyesületek szinte versenyben vannak a gyermekekért, de hál' Istennek azt mondom, hogy sok gyermek jár, iskolás gyermek jár Nyíregyházára, szeretik a sportot, és azt tapasztaljuk, hogy szeretik a kézilabdát is ezen belül. Szivacs kézilabdával kezdtek, mennyire fogékonyak a gyerekek erre a játékra, ugye ez egyszerűbb, mint a rendes bőrkézilabdával játszott játék, ugye kortól függően érthető is. Igen, ez a szivacs kézilabdázás, a terem kézilabdázás előszobája, kisebb pályán játsszák a gyermekek kisebb létszámmal, illetve szivacs labdával, amit ebben a korban sokkal könnyebb megfogni, passzolni, eldobni. Ebben a korban mennyit készültök, mennyit edzettek? Mi héten kétszer tudunk edzeni. Nyilván ez is behatárolt, most az energiaválság miatt is nehezebb teremhez jutni, meg a tornatermek kihasználtsága is azért már a tűrőképesség határán van. 7-8-9 éve gyerekekről van szó. Ki lehet már szúrni ilyenkor, hogy valakinek az átlagosnál nagyobb tehetsége van a sportákhoz? Ki lehet szúrni, azért már lehet látni, hogy egy gyermek hogy nyúl a labdáért, meg hogy dobja el azt, de ebben a korban is nagyon számít az, hogy rendszeresen edzésre járjon, és a tehetség mellett szorgalmas is legyen, mert hosszú távon a kettő lesz kifizetődő, meg gyümölcsöző. Ahhoz, hogy a gyerekek megragadjanak a sportágnál és a pályán, ebben a korban még nagy szükség van a szülőkre is, hiszen ők hozzák viszik a gyerekeket. Mennyire támogatók, mennyire lelkesek a szülők? Én szerencsés helyzetben vagyok, mert ebben a kertvárosi iskolában nagyon támogatói szülői közeg van. Ha most itt fölnézünk a lelátóra, gyakorlatilag csak szülőket látunk.
Most a 12-3 gyermekemből mindegyiket szülők hozták el, tehát segítőkészek, támogatóak és szurkolnak a gyermekeiknek. A 71 csapat között a Szabolcsi Ifjúsági Kézilabda Sport Egyesület, röviden nevén a Szike is képviselteti magát, fiatal egyesületről, két éves egyesületről van szó. Honnan jött az indítatás, hogy egy kézilabda utánpótlás egyesületet hozzatok létre? Annyira nem volt bonyolult a helyzet, ugyanis amikor mi mindannyian kézilabdázunk jelenleg is, az edzőink is kézilabdás múlttal rendelkeznek, öt erős mag alakította meg magát a kézilabda sport egyesületünket, a Szikét. Semmi más célunk nem volt, egyszerűen az, hogy szerettük volna visszaadni a gyerekeknek azt, amit mi kaptunk a kézilabdától, és a nyíregyházi kézilabdáért szeretnénk tenni. Hány éve gyerekekkel foglalkoztok, hol a bázis? A bázisunk az Napkoron van, illetve Nyírpazonyban, csodálatos létesítményekben dolgozhatunk. A központi bázisunk Nyírpazonyban van, köszönjük a településnek és a vezetésének is a támogatását. Felépülő jellegben, ugye, ahogy mondtad is, friss egyesületük vagyunk, U8-tól épülünk felfelé, U13, U14 lesz majd a következő etap a 23-24-es években. Mi azon dolgozunk, hogy a gyerekek tényleg élvezzék a kézilabdát, ne pedig ilyen katonás rendbe kelljen dolgozniuk, közösséget alkotunk, közösséget építünk. Azt tudjuk, hogy a sporthoz is az a három dolog kell, ami a háborúhoz, azaz pénz, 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 miből működtök? Mi is igénybe vesszük az ominózus TAO támogatást, ezen túl kiki saját maga is erős áldozatot hoz, saját cégeinkből, tevékenységeinkből teszünk be az egyesületbe. Jellemzően az edzők, amire én nagyon-nagyon-nagyon büszke vagyok és hálás vagyok, hogy egy évig az edzők nekünk teljesen ingyen és bérmentve dolgoztak, csak azért, mert érezték azt a közösséget, azt a szakmaiságot, és hitük van bennünk, és a szülőknek is nagyon szépen köszönöm azt az áldozatot, amiket hoztak. Tehát elsődlegesen hozzáadott munka, ez a legfontosabb, a TAO értelemszerűen, illetve a saját anyagi forrásainkat tesszük bele az egyesületbe. Szeretném kihangsúlyozni, hogy pont amikor mi megcsináltuk az egyesületet, akkor már az az időszak volt, amikor a TAO-t kivezették volna, úgyhogy mi erre is készültünk, hogy elsődlegesen hozzáadott érték és saját erőforrásokat teszünk bele. Nem először említetted az edzőket, megérdemlik, hogy nevesítsük is őket. Természetesen Halász Levente, mint az utánpótlásnak szerintem egy mondhatjuk elhíresült megyei szereplője, Kozma Péter, Türk Ferenc, Pap István, akit edzőink sorába tudhatunk. Nagyon fontosnak tartom kiemelni azt is, hogy elvárás volt önmagunkkal szembe, hogy képezzük magunkat, mint vezetés, mint pedig az edzői szinten. Úgyhogy az edzőink szinte teljes körűen részt vesznek egy úgymond B-licences emelt szintű képzésbe, aminek jövőre reményeink szerint sikeresen teljesíteni is fognak. Háttérben láthatóak a meccsek, a szülők ott vannak a lelátón. Kik a lelkesebbek ilyenkor, a gyerekek vagy a szülők? Igazából ebben a korban még is. A szülők egyébként hihetetlen jó hátteret nyújtanak nekünk, és élvezik a gyerekeknek azt az egy-egy apró kis mozdulatát, azt a védést, ami összejön egy-egy paszt. Ez a legfontosabb most ebben a korban szerintem. Ennyi fért a mai Sportszeletbe, köszönöm a figyelmüket, találkozunk egy hét múlva a viszontlátásra.